Szabó Viktória, gazdikócs, ugye ezt már többször hangsúlyoztuk, kutyakiképző a vendégünk. És Orion. És Orion természetesen, aki most itt mentett husky. Nyugodtan pihen. Köszöntöm a kedves nézőket, és nagyon köszönöm a meghívást. Hát Viki, itt hallhattuk, hogy ugye 80%, ami a gazdikon múlik. Az, hogy gazdikócs vagy, illetve ez a fajta hozzáállás, ez egy újszerű dolog a kutyakiképzést, a kutyaoktatást illetően, vagy ez mindig is így volt? Én azt gondolom, hogy ez olyannyira újszerű, hogy én amikor elvégeztem évekkel ezelőtt az első kutyaoktató képzést, és megszereztem az első tanúsítványt arról, hogy én kutyaoktató vagyok. Én már az oktatás teljes egésze alatt egy kicsit fehérhollónak számítottam, mert egy kicsit máshogy álltam a kutyákhoz, a kutyázáshoz, illetve a gazdikhoz. Én arra jöttem rá, hogy a kutyák azok tulajdonképpen tökéletes kis teremtmények, és mi vagyunk azok gazdik, akik félreértelmezzük az ő kommunikációjukat, a viselkedésüket, vagy éppen, hogy mi motiválja azt, amit éppen egy adott szituációban cselekszenek. Tehát, hogyha megtanítjuk a gazdit kutyául, akkor a kutya gyakorlatilag egy boldog és tökéletes kis társ lesz a mindennapokban. És ez vezetett oda engem, hogy én magamat ne kutyaoktatóként pozícionáljam a piacra, hanem a gazdik oktatásával foglalkozom, tehát így lettem én gazdikócs. Hogy néz ki egy ilyen oktatás? Tehát mondom, én részt vettem ebben, ott is nagyon nagy hangsúlyt fektettek egyébként a gazdák képzésére, hogy mi megértsük a kutyának a lelkületét és a működését. Hozzáteszem, hogy erre majd kitérhetünk, hogy egy kicsit úgy félrementek szerintem a dolgok, mert a emberi mi voltukban akarják látni már nagyon sokszor a kutyákat a gazdák, de ez egy picit másik kérdéskör. Tehát te hogyan foglalkozol? Mi az, amit megtanítasz elsősorban a gazdáknak? Ugye különbséget szoktam tenni az egyéni képzés és a csoportos képzés között, azért természetesen a csoportos képzésen is, a városi gazdi képzésemen is igyekszem a gazdik fejébe minél több információt bele szuszakolni a kutyákkal kapcsolatban, meg hogy hogyan működnek, mit éreznek, hogyan kommunikálnak, ő is éppen most min elmélkedhet itt a stúdióban. Szóval az egyéni képzés az annyiban egy picit talán más, hogy ott azért sokkal inkább tudok fókuszálni a kutya-gazdi párosra. Ugye én kifejlesztettem egy saját anamnézis felvételt, egy kérdezés technikát, mert hogy engem leggyakrabban viselkedés problémákhoz vagy rehabilitációs gondokkal kapcsolatosan keresnek meg. Van egy olyan része is a munkámnak, amikor csak tanítsuk meg Fifikét erre-arra, amarra, vagy éppen kölyök kerül a családba, mivel jár ez, hogyan szoktathatom össze az előző kutyussal, vagy éppen egy gyerekkel. Viszont visszatérve a viselkedés problémákra, ugye ott általában azért az, hogy egy kutya valamilyen viselkedést produkál, vagy valamilyen tünetek vannak, amikkel nekem dolgozni kell, és mögé kell látni annak, hogy ezt vajon milyen okok indukálják ezeket a tüneteket. Én ahhoz elkezdek a gazdival beszélgetni, nézem, figyelem, közben monitorozom, hogy hogyan beszél, hogyan kommunikál a kutyával, a kutya hogyan kommunikál, ebből ugye következtetek arra, hogy milyen az ő kapcsolatuk, milyen a kettejük közötti kötődés, illetve ugye felmérem a gazdi szociális hátterét. Egyébként ez is elképesztően fontos, mert nagyon sok esetben egy viselkedés probléma például nem is gondolnánk, de abból fakad, hogy esetleg a gazdi életében történt valami olyan markáns változás, például munkahelyet váltott, vagy elköltözött otthonról. Tehát a végén elköltözött a gazdit pszichológushoz. Nem, hát de azért már attól, hogy egy nagyot beszélgetünk, és kiderülnek dolgok, hogy jaj, hát igen, tényleg valójában arra tehető, hogy a kutyusom rágja a kanapét, vagy bármilyen Tehát, dolgot hogyha csinál. tényleg egy viselkedés probléma, idegrendszeri probléma van, az simán jelezhet, vagy megmutathat egy ilyen hátteret, de van olyan eset, amikor egyszerűen a gazdihoz nem passzol a kutya, vagy fordítva, tehát, hogy nincs meg, és nem is lesz meg az összhang, vagy mindig meg lehet ezt oldani? Én azt gondolom, hogyha a gazdikban benne van a türelem, és a kutyához úgy állnak hozzá, akkor minden kutya-gazdi kapcsolatot lehet erősíteni, lehet ott orvosolni a problémákat. Én mindig azt látom, hogy általában a gazdik a mai világban mindent azonnal szeretnének, hogy általában, hogy holnapra működjön a kutya, holnapra legyen behívható, lehetőleg a jövő héten már lazapórázon tudjunk sétálni, ne reagáljon egy kis automata kis kutyát kéne venni. Ne reagáljon túlzott válaszreakcióval a különböző környezeti ingerekre, tehát hogy tökéletesen tudjon akár órákat otthon pihenni, lehetőleg ne
rágja szét a lakást, vagy éppen egy kávézóban, egy étteremben be tudjak úgy ülni, hogy nyugodtan feküdjön, ahogy ő is teszi. Tehát, hogy ilyen túlzott elvárások vannak az emberben, és nem az a túlzott, hogy elvárásaink vannak, hanem az, hogy lehetőleg 2 hét alatt oldjam már meg ezt a helyzetet, és a kutya is legyen tökéletes. És még a sört sem hozza oda, és nem nyitja ki. Hát igen. Érintsük egy picit azt a témát, ami szerintem elég fontos, hogy maradjon rá idő, hogy tényleg minden második háztartásban kutya van, és nagyon sokan egyébként a falra mászom ettől a kifejezéstől, szőrös gyerekként tekintenek a kutyára. A kutya az kutya, és egy állat, és mindig is ott lesz a helye a családban, és nem azt jelenti, hogy nem szeretnénk feltétel nélkül, és ne gondoskodnánk róla, de nem tud, és nem is szerencsés, ha emberi helyre lép, mert azzal a kutya sem tud mit kezdeni. Gondolom azért a munkád során elég sok ilyen esettel találkozol. Ajaj, tökéletesen jól látod. Nagyon-nagyon sok fejben van probléma ezzel kapcsolatosan. Én is természetesen szőrös gyereknek hívom, de ez nem azt jelenti, hogy gyerekként kezelem őt, vagy egy gyerekpótlékként kezelem őt. Őt kutyaként kell kezelni, ő egy kutya. Tehát ő nem a mi fajunkba tartozó egyed, hanem ő egy másik fajhoz tartozó egyednek a képviselője, és ha én nem vagyok tisztában azzal, hogy ezt a fajt, és speciál ennek az egyednek milyen igényei, milyen szükségletei vannak, akkor az a kutya bizony egy idő után, hát idézőjelbe, tehát szépen egy picit antropomorfizálom, hogy az emberek is megértsék, általában egy kicsit elkezd úgy viselkedni, mintha gyerek lenne. Tehát átveszi nyilván a vezető szerepet, a főnök szerepét, ezt se szép mondani, de ugye a gyereknél is mi van, hogyha nem állítjuk fel a szabályokat, nem húzzuk meg a határokat, nem mondjuk el a gyereknek, hogy figyelj, ez jó, ez tök jó, ezt csináld legközelebb, és ezért kapsz egy csokit, adott esetben a dílelünk egy gyerkőccel, vagy például, ha nem mondjuk meg neki azt, hogy létszi, ne hisztizzél a bolt kellős közepén, mert nem fogod akkor sem megkapni azt, amit szeretnél, akkor nyilván ugyanezt párhuzamba állítható a kutyáknál is. Tehát és már is egy fontos különbség, a kutyának soha nem adunk csokit. Így van, ez is egy nagy különbség, de hogy tulajdonképpen itt a párhuzamot szerettem volna megmutatni, hogy tulajdonképpen valamennyire azért a gyerekneveléssel összefüggésben van, vagy hasonlítható egy kutya nevelése, de azért a kutyának én vagyok a vezetője, és nem tehetem azt meg vele, hogy olyan szinten, vagy olyan aspektusban kényeztetem el, mint egy gyereket, mert abból viselkedés probléma lesz, és ez garantálható. És az állatnak sem jó. Nem, természetesen. Nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltál, Viki. Én komolyan minden kutyásnak receptre érnem fel azt, hogy menjen el életében és legalább egyszer. És ezt meg szívesen hallgattam volna, de most ennyi idő volt, remélem, hogy lesz még alkalmunk folytatni. Orionnak is nagyon szépen köszönjük, Orion. hogy itt volt, nagyon nyugodt. Nem meglepő módon